És elérkezett a pillanat, amiért Amerikába jöttünk. 1 óra múlva Neri Bali elindul a Tahoe 200-on. Tegnap azaz csütörtök délután megtörtént a rajtszámfelvétel, medical check-up, a kötelező felszerelés és a GPS track ellenőrzése. Ma reggel pedig Balázs becsekkolt és megkapta a nyomkövetőjét. A versenytávja 200 mérföld, azaz 320 km, és a teljesítésre a futóknak 105 órája van. Balázson kívül Lubis Szilvi és Megyesi Geri is képviseli a magyarokat. Balázs, hogy kezdődött ez az egész? Ott a hibás. Ő volt az. Az első hibás az ő volt, miatt jöttünk el egyáltalán először Amerikába. Aztán ott a Szilvi a hülye motivációjával, hogy nyomja ezeket a 200-asokat, és akkor a Bea találta ki. Ő a hibás. De a legfőbb hibás a Geri. Indultunk Gerivel, végig együtt fogunk menni, úgy beszéltük meg. Ide kértem, én kértem. Geri kérte, Oli kérte. nagyon szeret. És így nézzétek, így kígyózik fölfelé a sor. Na, elhagytuk egymást Gerivel. Már szól a zene a fülemben. Ez a rész még ismerős, hiszen az első 7,5 kilométert jártuk be. Szépen menetel a mezőny. Egyre szebb helyeken futunk, ott messze már havashegyek vannak. Az előbb átértünk a pálya legmagasabb pontján, 2947 méter magas volt, azt hiszem, és most megyünk a frissítőpont felé. Eddig nagyon jó, nem baj, el fog múlni biztos. Hajrá! Hajrá, Bali! Na, hogy miért legyen nálunk erőcsomag. Az előbb egy hófolt kikerülésénél sikeresen lefejeltem egy fát, ami konkrétan felszakította a fejbőrömet. Én leseggeltem, azt se tudtam mi van. Folyt a fér szemüvegemen, szememnél elől, nem nagyon tudtam, mit csináljak. Előkaptam az erőcsomagot, jött 2 srác, szétett kézzel néztek rám, hogy úristen, adom neki a gumikesztyűt, hogy húzza fel. Hát ő nem. Ő igazából annyira nem akar segíteni, csak nézni. Úgyhogy magamnak kiszedtem a gészt, elkezdtem feltekerni a fejemre, és akkor végre úgy érezte, hogy ez már az a szint, ami élő is be tud szállni segítségbe. Akkor ő körbe tekerte párszor, elragasztottuk, és akkor egy ilyen bő 2 óra múlva majd látni fogja az EU személyzet is. Hát ennyi. Talán még annyit tennék hozzá, hogy Istennek hála a fejem, mert arra annyi szükségem nincsen, mint a lábamra meg a kezemre. Szóval az előbb csippant 69 km-nél az órám.
tartok a harmadik frissítőponthoz. Remélem, hogy tovább engednek. Teljesen jól vagyok. Se kettős látás, se szédülés, se fejfájás. Tök jól tudok haladni. Kis időt elvett, amíg bekötözték a fejemet, de hát biztos valamiért így kellett lennie. Na hát, egy ideje lámpázunk. Az előbb voltunk a frissítőponton. Frissítettünk. Nagyon izgalmas dolgok történnek. Futunk, sétálunk, frissítünk. Sétálunk, futunk, frissítünk. Annyi, hogy gyönyörű. Na, nem tudom, mennyit láttok belőlem, de mesélek egy picit. A frissítőpont után ugye elindultunk visszafele Heavenlybe, és ott felmentünk a pálya legmagasabb pontjára, ami idefele még világosban egész vállalható volt, de visszafelé a havas szakaszok azok hát nem voltak kényelmesek, úgyhogy összeálltunk a 115-es rajtszámú sráccal, és együtt próbáltuk megfejteni, hogy merre menjünk, és hogy menjünk. Jobb volt így, mint egyedül. Nem irigylem azokat, akiknek egyedül kell rajta átmenni. Na és Balázs hamarosan megérkezik az első 100 kilométeréről. 1 órát tervez aludni, és aztán mi közösen indulunk tovább. Én futok vele 80 kilométert, aztán be a 30-at, én megint 80-at, és be ismét 30 kilométert fut vele, akkor már egészen a célig. Na csörű! Látod ezt a mozgást? Hát kiváló! Sziasztok! Jó reggelt! 1 óra pihenés az autó csomagtartójában, és útnak indultunk Tomival. Most már van pészerem, sokkal egyszerűbb. Már nem is kell futnom. A pészer csinál mindent, úgyhogy innentől kezdve ne is nekem szurkoljatok, hanem Tominak. Ott jön mögöttem. Sziasztok! Ő a sztár. Én már csak kísérem Tomit. 4:60, és már kell fel a nap lassan. Ez a legnehezebb időszak. Ilyenkor jön ki a fáradtságom csúcspontja. Remélhetőleg később elmúlik. Szombat reggel 9 óra, Balázs 24 órája van úton,
Nem talpon, de úton. Talpon és úton. Nem, egy óra pihenés volt. Ez igaz. Most hagytuk el a Spooner Summit, igen, frissítőpontot. Ahol jól megreggeliztünk. Én ettem sajtos omlettet, ittam hozzá gyömbért, megpakoltam a zsákomat, sajtos pizza, trail mix, izó, az előre küldött kis squeezy géjeimet is eltettem, sótabit, irány. Te mit ettél, Tomi? Hát, én mindent megettem, ami mozdítható volt. Sajtos lepényt, kolbásszal, békönnel, kovászos uborkával, és ugyanezeket amerikai palacsintával is. Úgyhogy pont egyébként az Alice Csodaországban című mese tematikájára épült. Nagyon jó volt a hangulat. Balázs lábát rendbe rakták. Úgyhogy most tényleg új erővel robogunk előre a következő 30 km-es szakaszon. Egy viszonylag hosszabb mászás végére érkeztünk. Remélem. Nem? Nem baj. 200 méter 42 szinten. Majdnem a végén vagyunk, de azért itt a kilátás már gyönyörű, így is. Elmúlt dél, elég meleg van, és még egy hosszú 10 kilométeres lejtő, amíg elérünk a következő frissítőpontra. Helyzetjelentés. Ültetek már grillsütőben 5 órán keresztül? Nekünk van ez a programunk. Szerintem 30 plusz napon, ilyen akár közel 35 tuti. Végig fedetlen volt, alig volt egy fa valahol. Olyan szinten csinált ki, hogy ezt elmondani nem tudom. Annyira tönkre rak mentálisan, hogy beszarás. Tehát olyan, mintha valami szaharai versenyre neveztünk volna, nem egy tóparti futosgálásra. Hát ennyi. De mindjárt megvan az első 100 mérföld. Már csak egy van vissza. Két óra alvás, új szett, kaja, mi volt még? Lábmosás, fogmosás, pizza. Bizony. Sikerült új emberként a pályára visszatérni? Mit gondolsz? A lábfejem van megdagadva, a térdeim fájnak, de lelkileg a nagy meggyötrődés, amiben voltam, az talán most egy kicsit elmúlt. Hát nagyon nehéz volt ez a szakasz. Tehát, hogy így, én ezzel nem akarok kimenni még egyszer így napközben. Tehát, hogy ennyire megrogyni, az... Nem tudom, hogy mikor rogytam meg ennyire. Vállalhatatlan volt. Mondhatni. Mert tudom, hogy mikor rogytam meg ennyire utoljára egy Horvátországban. Az nem volt egykora. Ez meg már a Powerline Climb, ahol villanyvezetékek mentén mászunk fölfelé. Onnan lentről jöttünk valahonnan. Nem is mondtam, hogy a helyi libegő trail nyomvonalán megyünk, egy villanyvezeték alatt föl.
'cause you're tired of waiting, all grown up. California dreaming, it gets tough when you feel the real thing. It gets rough. Na, sziasztok! Friss pészer! Nézzétek! Beácska a prészerem, egybe meg is indultunk. 20 minta, nem tudom mi, igásló. Majd szólnom kell neki, hogy Bea, nem sok, hogy már túl sok, amit csinál. Aztán Tahoe Citynél visszajön Tomi, és megyünk tovább Tomival. Friss és ropogós hírek a Tahoe 200-ról. Jaj! Jaj, de nehéz! A Tahoe 200 is. Tomikával elindultunk Tahoe Cityből visszafelé. 110 pár kilométer van vissza. Lábam jól van, gyomrom jól van, úgyhogy nincs mit tenni, megyünk. Különleges pillanat. Jól van, jól van. Az összes magyar versenyző egy ponton van a pályán. Fú, úgy tetszik. Nagyon gyönyörű. A tájszék. És igen, ez amúgy egy futóverseny. Szoktunk futni. When I fall to the ground, I just keep believing. When I'm lost and can't be found, I just keep the feeling. It's alright, everything will work out at the end of the night. When I fall to the ground, I just keep believing. Sziasztok, egy kis helyzetjelentés. Kijöttünk a frissítőpontról, pizzát ettem, alkoholmentes sört ittam, és hát neki indulunk az utolsó 3 szakaszból az elsőnek. Ez összesen 80 km lesz, egy 20 körüli, és 2:30 körüli, egy kicsit több lesz, mint 80. Tomival ketten indultunk el, Bea majd az utolsó szakaszra csatlakozik be. Nagyon-nagyon meleg van, de remélhetőleg én szeretnék mondjuk holnap reggel, kora délelőtt beérni a célba. I just keep the feeling. It's alright, everything will work out at the end of the night. When I fall to the ground, I just keep believing. Lejutottunk a hírhedt Power Way Climbról, amit egyértelműen azért raktak be a szervezők, hogy szivassák a futókat. Ez egy elég meredek és hosszú emelkedő, konkrétan villanyvezetékek alatt, és a bokrok között vezet az ösvény, ami eléggé ilyen morzsalékos, poros, köves, úgyhogy befelé sokkal nehezebb volt lejönni rajta, mint fölfelé felmászni. De hát nekünk ez is sikerült. Beadtuk. Most már aszfaltúton haladunk a pont felé, és elég gazdag környéken megyünk el egészen a frissítőpontig.
közben itt meg annyira feltámadt a szél, hogy előkerültek a táskában cipelt, kötelező felszerelésként előírt hosszú nadrág és hosszú ujjú kabátok. Úgyhogy valószínűleg jó szolgálatot fognak tenni. Ezen most egy fennsíkra fogunk felmászni, ahol valószínűleg még jobban fog sűríteni a szél. Úgyhogy de, mi már talán nem fogunk fázni. Hát tessék, így néz ki a gyakorlatban, amikor egy terepultrafutó összeszedi magát, visszatér az ereje, és fut az utolsó kilométereken is. Ráadásul szép mozgásra. Nagyon jó, Balázs! Köszönjük mindent, örülünk, hogy itt vagy. Kellemes csapatást, vidám bulikát. Várunk a célban. Ott leszek. Pár óra múlva. Cső. Hát 30-as ezret jár. Szálló, rövid, 5 kilométer van hátra. 5,5? Hogy vagy Balázs? Boldog vagyok. Ezt szerettem volna átélni, és most már nagyon úgy néz ki, hogy összejön. Akkor élvezd a hátralévő 5 kilit.
Sziasztok! Szeretném megköszönni, hogy elkísértetek az utamon.